Üdv prepperek, vitézek, kormányzók és mesterek! Ebben a videóban szeretnék bemutatni nektek egy multikést a Nextool-tól. Tudni kell, hogy ez a Nextool bár nem olyan híres, neves márka, mint például a Gerber, vagy a Lederman, vagy a SOG, de egy nagyon jó, rendkívül jó minőségű késeket, multitool eszközöket készít. Úgyhogy a mai videóban ezt a kést fogom bemutatni, gyertek és tartsatok velem! A multikésünk egy ilyen egyszerű, letisztult fehér dobozban érkezik, ugye rajta van maga a kés, illetve a típus megjelölés, ami Nextool Knight EDC multifunkcionális kés nevet kapta, és itt a hátulján fel vannak tüntetve a fő paraméterei, többek között az, hogy 129 g, ami egész könnyűnek mondható. A geometriai paraméterei, hát ugye ez a multikés, ezt tulajdonképpen ránézésre is láthatjuk, hogy egy multifogónak tulajdonképpen a fele, nyilván a kombinált fogó része nélkül, ami helyett ugye más funkciót kapott maga a kés, de így egy lekönnyített multi szerszámot kapunk cserébe. Nézzük is meg, hogy miket kapunk a csomagba. Mindjárt itt elénk tárul maga a kis multikés. Van némi kis páraelszívó benne. Na, de hát így néz ki maga a késünk. Ugye a gyártási szám fel van tüntetve. Egy ilyen mat fekete bevonatot kapott a főtartó keret, illetve van rajta egy nagyon klassz kis övklipsz, így a zsebedbe is be tudod csúsztatni úgy, hogy nem csúszik le a zsebed mélyére, és nem kalimpál a zsebedben. Mint látjátok, maga a kés pengéje egy egykezes nyitást oldottak meg, tehát egyébként nagyon könnyen, és mint halljátok, ilyen finoman csukódik, és tehát ha kinyitjuk magát a kést, akkor egy keretzár be is kapcsol, és egyáltalán nem lötyög, tehát nagyon, nagyon jól meg van szerkesztve, nagyon pontos a illesztés, illetve a szerkezet. Ugye és itt ezen a részen egy ilyen keretzár az, amit oldja a pengénket, és ha ezt kioldottuk, akkor így tudjuk becsukni. A maga kés pengéje az 7,5 cm, tehát 75 mm. Az, hogy milyen acélzatból van, azt most így pontosan nem tudom, de elég jó éles. Most már egy ideje nem teszteltem késeket, és már megnőtt a szőr is a kezemen, tehát szépen viszi a szőrömet. Úgyhogy maga a kés fazona egyébként nekem tetszik, tehát ez nem egy bökőkés, tehát nem szúrásra van kifejlesztve, inkább vágásra. És itt, amit hiányolok a tetején, hogy nincsen megfelelő éle arra, hogy esetleg szikravetőzzünk vele. Maga a kés én úgy ítélem meg, hogy nem alkalmas a szikravetőzésre. De ettől még lehet jó kés, hiszen nem mindenki bushcraftra használ egy ilyen kést. Ez inkább egy ilyen mindennapi multitoolnak tűnik számomra. Másik oldalt, ami ilyen nagy eszközünk, az egy nagyméretű olló. Ugye így túl kell nyitni, és akkor fog a rugó beakadni, hogyha lokkoltuk az ollót. És akkor a rugó is a helyére kerül, és így már könnyedén tudunk vele dolgozni. Na, és az EDC táskámból egy-két ilyen extra dolgot kivennék, hogy az ollómat le tudjuk tesztelni. Ugye ezeket a nagyobb méretű ollókat kifejezetten úgymond ilyen elsősegélyre, illetve egyéb
izmosabb dolgoknak az elfágására terveztek. Tehát ez már kevésbé a körömvágásra alkalmas, de talán még arra is megfelelő. Tehát ez inkább, mit tudom én, ilyen kötéseknek a vágására. Tehát látjátok, hogy milyen könnyedén viszi, tehát jól lehet irányítani, de a papírral is megküzd, tehát mindenféle anyag vágására kiválóan alkalmas. Drótvágására kevésbé használnám, hiszen akkor tulajdonképpen ezt a közvetlen belső élét elveszti, de egyébként azon kívül erőteljesebb dolgok, mint például ez a gyors kötöző is simán megküzd vele. Ugye azt tudtátok, hogy például a rendőri szervek azért szeretik az ilyen kis EDC késeket és a bennük lévő ollót, mert manapság már inkább gyors kötözővel bilincselnek, bár nekem nem volt szerencsém ilyennel találkozni, legfőképpen nem élesbe, de ahol például kevés egy bilincs, akkor ott gyors kötözni szoktak ilyen fesztiválokon, meg ilyen helyszíneken, úgy tudom. Úgyhogy ez is keretzáras, tehát be kell nyomni a keretzárat, és utána csukható vissza maga az olló. De ha már itt van az EDC-m, akkor meg szeretném mutatni ezt a Mini Next Tool-t, ez egy mini multitool. Ez egy egész picike kis multikés, rengeteg funkcióval, de erről majd egy következő videóban. Talán mikor ezt bemutatom, a nagy testvérét, akkor majd megmutatom ezt is. Na, de térjünk vissza itt erre a kis multitoolra, hogy miket rejt még magába. Ugye ezen az oldalon igazából több eszközünk nincs, van egy ollónk, illetve a késünk. A másik oldalt viszont már ennél több van viszont. Ugye van egyszer egy konzervnyitónk, elég jó éle van, aztán van egy lapos csavarhúzónk, illetve egy üvegbontónk, illetve ez kapott egy plusz funkciót, ami kábelcsupaszításra teljesen alkalmas, hiszen itt kapott egy olyan kis pengét, ami nem engedi, hogy lecsúszson a V alakból, és így könnyedén meg tudjuk csupaszítani a kábelt. Úgyhogy ez szerintem ez egy okos dolog, hogy ide beleraktok egy ilyen kis plusz funkciót. Aztán a következő eszközünk, az pedig egy fúró ár, vagy bőrvarró, hát ezt sok mindenre lehet használni, tehát többnyire lyukfúrásra, illetve varrásra. Ezen az oldalt, ha megnézitek, akkor van itt egy centiméter, meg egy szólkalibrálás, tehát akár még így nagyjából térképen is a távolságokat meg lehet határozni, hogyha szükséges. Illetve a másik oldalt, ahol többnyire a kombinált fogónak a belső része szokott elhelyezkedni, mert ugye ezt nyitjuk így ki. Ebben a részben található egy reszelő, ami, hát nem tudom, nekem egy kicsit lágynak tűnik az anyag kidolgozása, de próbáljuk is ki. Na, itt is van a lakókocsinak egy kivágott eleme. Nézzük meg, hogy a fával mit kezd. Hogy őszinte leszek, nem tűnik túl meggyőzőnek. Maga a vágó él, hát nem olyan rossz, azért viszi valamelyest. Lehet, hogy inkább ez fémhez való. A fánál nem tudott úgy különösebben nagy dolgot produkálni. Nem is néz ki igazából egy rideg reszelő anyagnak. Tehát valószínű, hogy ez csak valamilyen, hát nem tudom, hogyha ez csavarhúzónak van itt kialakítva a teteje,
akkor valószínűleg nem lehet rideg, mert ugye, hogyha ezzel csavaroznánk, az pillanatokon belül elpattan, viszont így reszelőnek számomra nem annyira alkalmas, tehát ez szerintem egy hátránya az eszköznek, de cserében van egy olyan eszközünk rajta, ami viszont kárpótol, hiszen ez egy Philips csavarhúzó, de olyan a kialakítása, hogy bitfejek fogadására is képes. Tehát, hogyha mi itt rárakunk egy ilyen, rárakunk egy ilyen bitfej adaptert, akkor tulajdonképpen innentől megoldható az, hogy akár egy hatlapfejű anyát is meg tudjunk húzni vele, vagy éppenséggel egy csavart. Úgyhogy még erőt is tudunk rá kifejteni, mert így 90 fokba rögzül maga a kis eszközünk, és tulajdonképpen így meg tudunk húzni vele bármilyen anyát. Úgyhogy ezzel a kis kiegészítővel, ami nem az ő gyártmányuk, de a Nextool is forgalmaz, ezzel a kis kiegészítővel igen praktikus eszköz lehet például biciklisek számára, hiszen elég sok cuccot megkap benne, ami jól jöhet, többek között maga a bitfejes része. Ha egy masszív, multifunkcionális eszköz szeretnél magaddal hordani, de nem szeretnél egy nehézkes multifogót magaddal vinni, mert úgy véled, hogy igazából magának a kombinált fogónak se használod annyiszor hasznát, akkor ezt a kést ajánlom figyelmetbe, mert egy nagyon stabil szerkezet, tehát tényleg ez egy szerszám, és meg fogja állni a helyét. Úgyhogy nézzétek meg az ajánlói linket, berakom a videó alá. Szerintem jó árasított termékről van szó, tehát egy prémium minőséget kapsz, bár nem Victorinox, meg nem Gerber, vagy nem Lederman, de én szerintem ott van a nyomukban maga ez a termék, viszont sokkal jobb áron. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek, hogy támogassátok a csatornát egy lájkkal. Ha nem vagy feliratkozva és érdekelnek ilyen és hasonló eszközbemutatók, témák, vagy például érdekel majd ennek a Multitoolnak a bemutatója, ami összehasonlítás lesz ezzel a kicsivel, vagy hát így a kicsi tesója, akkor kérlek, hogy iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis csengőt is. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, mindenkinek erőt, reménységet, a legközelebbi viszontlátásra. Sziasztok!